And they called themselves our country. Itt van a jány. No one survived then? I'm sorry. Before he passed, one of them bade me tell you not to blame yourself. Doesn't mean I won't. Doesn't mean their blood's not on my hands. Cole said you cast their remains. That was good of you. But it should have been me. This was all my fault. Hát magát hibáztatja. How? You couldn't have known. But I did. And I turned a deaf ear to the warnings like the fool I am. The rumors started moons ago. Of black-clad devils descending on villages in the dead of night to slit the throats of sleeping bearers. But I assumed it was all just nonsense concocted by the Empire. Nothing but a ghost story meant to make folk think twice about lending a hand to a fugitive bearer. And in ordinary times you would have been right. What these Black Shields are doing is unthinkable. Which begs the question, why do it at all? My mother obviously has a hand in this. I cannot make sense of her actions. And picking what goes on in that woman's head is a job for someone with more time on their hands. Right now, I need swords and men to wield them, preferably big ones. If those Imperials think they can come in here again and threaten my people, they're in for a rude awakening. Oh, before I forget, a Stolas from Otto landed just before you arrived. He asked me to tell you that Gav has returned. Visszatért Gav mindeközben. Will you be all right here, Martha? We can stay longer if you wish. No need. I'll be ready should the Imperials come calling. Though I wouldn't turn my nose up if you were to lend me a pair of them strapping young curse breakers. Tom. Fú, hát ez durva. Bekezdtük a sztorit itt ezzel a lemészárolt bearerökkel, az biztos. New quest is available. Na lássuk, milyen quest van itt. Ha minden igaz, akkor itt ez az. Beszéljünk vele. Ja igen, beszéljünk vele. Oj, miben segíthetek? You handy with that sword of yours? Absolutely. Of course you are. Bet you're a bloody marvel with the thing. Now, question is, are you willing to use it or not? Because a flock of noble chocobos are in need of help. Ajaj. Chocobos? You heard me right. Wild birds? Hmm? The big ones? And not just any chocobos at that. Whiteheart and her flock are the bravest birds you ever did see. They protect travellers round these parts from bandits and the like. Chocobos? Fighting bandits? It's true. Why, they saved me from a gang of footpads only yesterday. Nasty lot they were too. And now they're back, looking to settle the score. Oh, go on then. Don't just stand there. Szóval a csokobókat meg akarják támadni. Mert a csokobók állítólag, legalábbis van egy-kettő, akik itt védik az kereskedőket a banditáktól. I saw him cut across the way over yonder. The rotten scoundrels were driving the poor things towards the old dock. It's a dead end, that is. You save Whiteheart and her flock, you hear me? There ain't a pluckier bird in all the world. She's a hero to us locals. Okay. Don't worry. You'll know her when you see her, right enough. I'm sure I will. And good luck to you. And give those no-good bastards a hiding from me. Sorry. Nálatok is elment a hang. Jó, megütöttem a mikrofon. Ja, minden oké? Van hang? Úgy megütöttem, hogy itt teljes mértékben elment a hang nálam. Nagyon jó.
Persze, csapkodjad. Hát csapkodta a fene, igen, hallunk, jó. De a játékot is? Minden oké? Amúgy csak hozzáértem a kábelhez, csapkodta a fene. Na jó. Megkeressük a hunted csokobókat. Megmentjük őket. Minden oké, köszi szépen, üdv mindenkinek amúgy. Még látjátok is a hangokat? Nem mondjuk az gond? Akkor tessék letenni azt, amit éppen fogyasztasz, mert az nem jó, ha látod a hangokat. Nekem ilyen potik kellenének amúgy, én így... Annak most így tudnék örülni. Ez poti? Nem. Mi a jó? Az antilop megtámadott, normális vagy? Hát egy békés szándékkal jöttem. Ezek gonosz antilopok. Mondom. Pillanatra nem figyelsz, és már is vadulás van? Így van. Igen. Egy hipogrif, nem is csokobó. I thought Ambrosia was one of a kind. Speaking of brave birds. Looks like they went that way. Miről van szó, Gremory? Tudsz írni Discordon. Jó, White Chocobo izé. Várjatok, hogy itt meg... Itt rendet kell tenni. Rendet tettünk, jó. Ott is van valami cucc, be tudunk oda menni? Így a vízbe? Nem tudunk oda bemenni, semmi baj. Ja, de ezt nyugodtan, ha gondolod, felteheted a Discordon, van ilyen árt szoba oda. A fanártba simán felmehet, de... De ahogy gondolod. Ott vannak, ott vannak. Ő az. Csikócsör. You didn't think you'd seen the last of us, did you? You've been bad for business. But I reckon someone will pay good coin to mount your head on their wall. Around here they won't. Oh. And why's that, eh? Because she's something of a hero in these parts. You hurt her, and I hurt you. It's or better still. Na gyere haver, dumcsizzuk meg! Kard érre fogunk téged hányni, hogy így ilyen képes beszéddel elemezzem, vagy lefessem néked, hogy mi fog történni veled. Harci, nagyon szépen köszönöm. A 40, Jézus, 40? Atya ég, atya, gatya. Köszönöm szépen a 40 hónapot a harc hevében. Hát ha már harc van, ugye? Hoppá, ez kicsit túl közeli volt. Új enemy. Jó van, így gyertek. Huntsman engem bánt, gyerekek. Nem tudom ti, hogy látjátok a bulit. De nekem nem volt szimpli.
Kapja. Au, azt meg én kaptam. Jaj. De hát nyomom a hátrafelét még mindig, na hát köszönöm. Let's try. Na csak meghót. Ajaj, Waldorf. Ajaj. Micsoda közlemény. Hashtag menetrend. You're safe now. White Hart, I presume. Azt mondja Bark. Meg Quack. Do you know her, boy? That scar. It couldn't be. A mi csokobónk. Ambrósia, te vagy az? Ő az. It is you. You survived. And you found yourself a flock. Aww. Is it over? I thought I'd come and see how you were getting on. Oh, you sorted the bastards then. I knew you would. And the whole flock made it through unscathed. Thankfully they did. And not only that. És ez egy mellékküldetés, érted? Na most kezd elindulni a játéknak az a része, hogy így a mellékküldetésekben is eléggé erős dolgok lesznek. Gondolom, hogy lesz ilyen is, olyan is, de ez komoly. Though I dare say she'd suit a fine fellow like yourself. Reckon our feathered friend must have learned a thing or two from her master. Kind-hearted warrior that you are. Igen, ez az a csokobó, aki a játék legelején megmenti Clive életét, és amúgy ő volt a hátasa. Ja, hogy a zöld plusszal jelölt meleg küldik az ilyen extrába. Oh, köszi. Tehát, hogy a story plusz úgy jelzi igazából, aha. Köszi, ezt nem tudtam. Az fura volt, hogy mi volt az az ikon. Nem csak sima felkiáltójel volt. Told you, and it seems our pals agree. Is that it? You want to come with me? Well, bugger me if this ain't a heartwarming sight. The lads down the stables will be hearing about this tonight. Oh, stay right where you are. Itt vagyok. Mit hozol?
Csak nem megkapod a hátast, mint olyan, és most felnyerge, és de. És de. Hoppárék. Milyen menő szemkötőt kapott, azt nézd meg. Harrrr. Doesn't she cut an handsome figure, eh? She does indeed. How much do I owe you? Few scraps of leather's the very least I owe old Whiteheart. Oh, I'll be sad to see her go, of course. But she's earned her right to happiness and more besides. Don't you worry, we'll get along just fine without her. You hear that, Whiteheart? You've earned yourself some time off. You have fun traveling with your master now. You seem awful familiar now I get a proper look at you. That's it. When those chocobos swarmed my car on the road, didn't you? No. No, that can't be right. That fellow was a bearer. Must have been my double. Pedig azok mi voltunk? The excitement getting to me, silly sod that I am. Pay me no mind. Emlékeztek, volt egy küldetés, amikor felborult a kocsija, és nekünk kellett elhozni a cuccot helyette. You take care of your flock for now. I'll call you when I need you. Hogy nyomják a sikasikát? És ha jól sejtem, akkor nem segítesz ennek a fickónak korábban a szekérre, akkor nem kapod meg ezt a küldetést? Ezt nem tudom, de érdekes. Na azt mondja, hogy Displayed in Clive's Chambers, megkaptuk ezt a... Na várjál, ez felkerül most oda a falra? Ó, Chocobo Unlocked. Hoppáka van. Mount up. After 18 long years, Clive has finally been reunited with his faithful steed. Hold air free while in a field to summon Ambrosia and X to mount the Chocobo. És ott van. Ezt nem gondoljátok, hogy ezt nem próbáljuk ki? Nagyon jó. Run like the wind. Hát ez maga a tömörgyönyör. Na jó, amúgy már itt ezen a területen letudtunk mindent, de még egy kicsit csokobóval rohangálunk. Slicsnek. És jön egy barátja is, hogy Jill is fel tudjon szállni egyre. Nessájnak nincs meg. És az adaptív trigger nagyon működik, amúgy félig lehúzod, és hogyha teljesen lehúzod, akkor így átvált a galopra. Hűha. Bighorn, az most nem kell, köszi. Csak a lootért jöttem, na csumi. Na jó. Ez pont megvan neki, ja jó, oké. Örülök. Na, azt mondja, hogy nekünk a feladatunk az, hogy visszajussunk a Hideaway-hez, úgyhogy oda megyünk. Már megyek is, kicsi csokobózást követően. Ott van mellékküldetés, ami nem olyan fontos mellékküldetés, és főküldetés is szintén. Where's Gav? Na. Valahol lent van egy mellékküldi itt. Ezt megnézem, mi az. Meg. Ugorjak vele, nagyon cuki. Ó, bakker, már késő végig. Hamarabb kell írni, mert én hip-hop itt elteleportálok, azt akkor nem maradunk az ilyenekről, de majd legközelebb, ha csokobózunk, szólj. Azt mondja, hogy vele kell beszélnünk. Hello? Damn blighted bilge. Is
Everything all right? Aside from the holes in my hull, everything's roses. The lake water doesn't agree with it, then? That's one way of putting it. And unless you got some grand scheme to suck the black from the lake like we do in the atrium, that slurry'll keep eating away at the timber like young Tech does our lemon tarts. Suppose a coat of pitch might stave off the rock for a moon or so. Mennyire rohadt jól néz ki ez a kard amúgy. Sammy Hawkins, hello. Nem kellemes estét. Bloody more. Doubt the old tub's got more than a dozen runs left in him. Na jó. Of course, Obolus. Your skiff is our only means of reaching the mainland. Without it, we'd be lost. Well, I'm glad someone round here sees it that way. To make pitch, Jó étvágyat a vacsorának, you aki need éppen, pitch trees. vagy vacsorához, aki éppen In most case you tartja. haven't noticed, live trees are one of the 1,000 things sorely lacking in the Deadlands. Now, I'm not so unkind as to ask you to fell a faraway forest and lug the logs back here to the mere, which is why we'll be needing a suitable alternative. And it just so happens I once heard the thorny pitchers of Curltail Falls cover themselves in a sticky wax to trap birds and beetles and whatnot. Might be enough. Sounds easier than felling a faraway forest. That's for certain. Oké. Hajó javításához kell alapanyagot szerezni. A távoli erdőből, ahol a legjobb fa van, vagy amit ő akar, az messze van, de máshogy meg tudjuk oldani ezt szerencsére legalábbis elvileg. De nézzük, hova is kell menni ehhez. Oda kell menni, már megyek is. Csináljuk ezt gyorsan, aztán pedig megnézzük, hogy a szobánkba tényleg kirakja-e a játék oda a falra a csokobónak a nyergét, vagy mi a mancsot. Úgyhogy ja, oda lentre kell lemennünk. Can it be? Yes, it can. Easier than felling a forest, I said. Trees don't have teeth. Stay down! Stay down! Bam! Enemy slain. Jó. Ezt lehetne, ha gyorsabb lenne, azt tökre tudnám értékelni. Jó, elvileg megvan, ugye ezekből a növényekből kellett a cucli-mucli neki. Úgyhogy mehetünk is vissza, tehát ugye ez egy ilyen gyors látogatás volt csak ide. Vissza. Na, de amúgy közben csak így tényleg így zárójelbe, mert ha már láttam, hogy amúgy Veldurfit kiírta a közleménybe, vagy hogy mondjam. Igen, vasárnap, tehát megérkeztek ma a cuccok, úgyhogy vasárnap figurát fogunk festeni, minit, és nagyon fontos, hogy még nem a Darkest Dungeon játékból a figurát, nem erre kell venni, hanem erre. Nem a Darkest Dungeon társas játékból a figurát fogunk még festeni, hanem egy ilyen bemelegítő, meg tesztüzem lesz. Lesz a sárkány. Hát, hogyha veszel nekem egy sárkányt, én kifestem. Nem most rögtön, majd valamikor egyszer biztos lesz, ha már elég rutinosnak és ügyesnek érzem magam. Lehet karácsonykor. 2 ünnep között lehet, hogy az lesz, nem tudom. Addigra hát, ha. Akkor nem kapsz, akkor meg veszel. Enci, nagyon el vagy kanászodva. Nagyon el vagy kanászodva, nem jó ez így. Nem jó. Well, did you find me some wax? Find is one way of putting it.
Pillanat. Itt vagyok, itt van a cucc, ezt odaadjuk neki. Egy pillanatra miért esett le az FPS, az fogalmam sincs. Azért nézek itt, hogy mi a helyzet. I don't suppose the Argo will mind as long as he stays above the waves. Argo? So your boat has a name? I didn't know. Yeah. Same as my old man. He was a ferryman himself back before the blight came. The boat's all I have left of him. And thanks to you, he'll sail another day. Jó, megcsináltuk ezt a küldit is. One momento, por favor. Igen, jó. Jó, na. Azt mondja, hogy kaptunk egy Badge of Might. Increases attack by 12. Oké. Hát kéne nézzünk itt a dolgokat. Nem ez az a gomb. Legalábbis nem így az a gomb, hanem most ez a gomb. Igen, és akkor azt mondja, hogy abilitások. 1449 ponton van. Első körben lehet, hogy amúgy itt a tüzes dolgokat kellene fejleszteni, meg ilyesmi. Ezen tudunk fejleszteni. Aha, ez jó, ez jöhet. Ezt nem masteröltem, csak upgrade-eltem. 2000-be kerül a master. Hogy így mondjam. Azt mondja, hogy aha, ugye itt a villanyos képességek upgrade-je van. Erre nincs pénzünk sajnos. Azt mondja, hogy erre van pénzem. Wow. Wow. Ez 120 ér meg tudom tanulni, hogy jöhet. Jó, upgrade-re nem tudom, 300 pénzünk maradt. Abból pont nem jön ki semmi. Viszont akkor a abilitásoknál itt ehelyett kellene nekünk egy másik. Hogy is volt itt a csere? Várjál. Jézus Máriám, csokis muffin, hát nem megérkezett. Hát nagyon szépen köszönöm az 5-ös szubgi bombát. Köszi szépen a támogatást. Hype-ok pörögjenek. Na várjál. Itt, igen, és akkor erre egy az a kutymuty. Igen. És hogy cserélem? Hogy volt a csere? Ez a... Ja, itt, igen. A fölfelé helyett ezt, aha. Jó, így jó. És akkor amit meg kéne nézni, hogy ehelyett mondjuk beraknánk ezt, hogy az összes damage-em az attack 12-vel növekedjen. Vagy mi. Mondjuk így. Increase Gog damage 15%. Jó, az így egyelőre maradjunk így. Mehetünk tovább. Mikor lesz Marti simogató? Ez még nem tisztázott. Szia csokis muffin, még egyszer nagyon szépen köszönöm a támogatást. Hát nagyon megindítottátok itt a hónapot, hagyd ne mondjam. Nagyon köszi. Nem akarod berakni a kutyás accessorit? Kutyás accessorit? Ja, hogy ne nekem kelljen irányítani a kutyát? Ha mondjuk az lehet, hogy nem hülyeség. Ja, de hogy itt valamelyiket be kell áldoznom ahhoz, hogy azt használhassam? Volt már a festeges tőzsfigurás társasjátékos dolog? Nem, még nem, az pont most vasárnap lesz a próba, aztán majd a társasjátékból elosztjuk szépen. A tervek azok úgy néznek ki, hogy 2 hetente tök klassz lenne, ha tudnánk csinálni egy ilyen festést, de ha első körben havi 1, aztán majd meglátjuk, hogy mennyire van nektek is kedvetek hozzá, meg stb. Úgyhogy ja.
Úgyhogy így, még nem, én sem tudom, min, annyira szuper titkos, mert még én sem tudom, hogy mi lesz a tesztfigura. Mert megyek arra a talira mindenképp. Hát még én sem tudom, hogy amúgy ilyen talit mikor és hogy csinálunk. Na szóval pontosan, tehát ehelyett valamelyik helyet... nem, akkor majd én irányítom a kutyát. Na menjünk tovább. Azt mondja, hogy Gavvel kell beszélni, de előtte... Mielőtt Gavvel beszélnénk, megnézzük a szobánkat. Think it's all right to touch him? És akkor, ha minden igaz, oda került ez a cucc. Hazugság. Nem hazugság, tényleg ott van. Ambrosia's Track. De jó, és akkor itt az ilyen mellékküldetésekből, ami ilyen pluszos mellékküldetés, vagy főküldetés, és meghatározó azokból kapunk ilyen memória, vagy memory tárgyakat. De jó, ez tök ötletes, ez tetszik. Ez tök király. Erről az jut eszembe, amikor a Ragnaröknél ugye gyűjtötted a cuccokat, és a könyvek, amiket felszettél, kikerültek valójában a polcra ott a fánál, ahol brokkék laktak, ugye. Na Gav, már csajozik, nézd meg, megérkezett, azt már csajozik. Clive! Oh, I've missed that scowl. Már be van rúgva. Where's my report? What, no kind words for your old pal Gav? If it's kind words you're after, you're fishing in the wrong barrel. Now sit down, you fool. So, you remember how quick the Empire was to occupy the Dominion after the fall of Drake's head? And how pissed off all the other nations were that they didn't think to do it first? Half a century of independence gone at the whim of a madman. So much for their bloody treaty. Clearly, the promise of unblighted land and the world's supply of crystals was too much for his radiance to resist. And now the Republic's finally decided to follow suit, using liberation as an excuse to declare war on Sambrek. Lined up right outside the Dominion's gates as we speak, looking to starve the Imperials into submission. And now all eyes are on the Strait of Arthur. Well, the two nations beat their shields. The rest sharpen their daggers, ready to set upon the war-weary victor. They'll never see us coming. It's time we moved on the mother crystals. Hát a nemzetek egymással való harcban vannak lefoglalva, így remélhetőleg észrevétlenül, vagy hát nem is észrevétlenül, de nem számítanak arra, hogy mi megtámadjuk a Mother Crystallokat. Drake's spine in Waloed, and Drake's tail here in the Crystalline Dominion. With the bulk of the Republican army marching to Twinside, Drake's fang will be left exposed. That is exactly the move Kupka would anticipate. And if there is anything these past 5 years have taught us, is that he loves his traps. There is one place, however, where nobody will be expecting us to go. Drake's breath. There's a shitload of sea between us and it, and I've never been much of a swimmer. I have an acquaintance in Port Isolde who may be able to help. Who's that then? My uncle, Byron Rosfield. Lord Byron Rosfield of the Seven High Houses, the trade magnate with holdings in over 100 cities. Wait, Rosfield. And you're a Rosfield, of course. Ő nem tudta, most esik le neki. My uncle's name gave him his start in the world, but it was his acumen which earned him his fortune, along with a handsome fleet of ships. Well, it's settled then. What are we waiting for, eh? Huh?
Jó, tehát ezek szerint a elnevezései a kristályoknak a Drake-nek a bizonyos részeihez kapcsolódnak tail, breath, spine, head, stb. Otto's counter is now open. Itt lehet ilyen mellékküldetéseket felvenni. New facilities. The following hideaway facilities are now available. Alien reports, the patrons whisper the hound board. Oké. Szia, Panka kezdve, hello. Kérdés volt közben, hogy mik ezek a hegek az arcon. Hát a heg az már a tetoválás eltüntetésének valamilyen módjával a maradványa, de ugye azokat, akik varázs erővel bírnak, azokat megbélyegezték, és az arcukra raktak egy tetoválást. Jó, na azt mondja, hogy ott van egy mellékküldetésünk. Azt akár meg is nézhetjük, ha van kedv hozzá nektek is. Ami előtte elég fontos volna, hogy azért a biztonság kedvéért felstócoljuk önön magunkat. Méghozzá mondom nektek, hogy mivel itókával, mert hogy én ugye a szem elleni harc közben mindent is megittam. Úgyhogy így. Ez mind. Na Csubi. Jó. Nézd meg, hogy örülök a tyúknak a gyerek. Te mocsok, jól néz ki még mindig a játék. Igen. Szerintem jó felé jövök, de nem biztos. De jó, biztos, erre lefelé kell jönnünk. A botanikus. Hello! Látod, neki ott van a tetkó az arcán. Is everything all right? Oh, yeah, it's just, well, as you know, we've been trying to grow fruit down here. It's good to know that something of the old hideaway still lives on. Az előző hideaway-be ugye elkezdték ültetni a fát, meg ilyesmit, és ez abból maradt. All our hard work's finally paying off. I took it on, you see, after she died, and now the fruit's finally ready to eat. And not only is it ready, it's actually tasty. Sweet as you like, in fact. She bred the bitter right out of it. Impressive. And welcome news to more than a few, I'd say. I thought this first harvest could go to the curse breakers, on account of all they do for the hideaway. You couldn't take them some, could you? Seems better them coming from you. Jó, el kell vinnünk egy adagot. It'll be nice being the bearer of good news for a change. Oh, thank you. She always had a soft spot for that lot, see? And once they've had their share, I'll see to it that everyone else gets some. Here you go. Martell apples, they're called, in honor of her memory. You hear that, Szóval Martell? alma. Today's finally the day. Alma nőtt itt, és termett meg. Prioritizáljuk a küldetést, és mehetünk is. Jó. 2 kosárnyi almát kaptunk, amit le kell szállítanunk hova? Tehát hova? Oda föntre? Aha. Közben csodálatos muzsika peng a fülünkbe. Hep, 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 hep. Did you come through the forge today? I hear there's trouble in Rosaria. Nincs gond Rosáriában, majd mi rendet teszünk, ne aggódjan. That room's as ragged as... Na, ide jöttünk. Fabian? Hello? You two look like you could use something to eat. Here. Courtesy of Martell. Jó. Kapnak egy kosár almát. Now, where have I heard that name before?
Téli szalámics. Téli szalámis szendvics, az igen. Egészségedre. An odd sort, that one. Loved plants more than people. Aye, and brave as a bane might. Remember when she ran back into the hideaway to collect them trees when Titan attacked? Wait. These aren't those apples, are they? Well, I'll be. She'd have been proud, and rightly so. Thank you, Sid. Tiszta kavarodás az ember fejébe, hol Clive-nak, hol Sidnek hívnak, érted? Még átérzem, engem is csomó néven hívnak. Martin, Marci. Kacsog játsszál ma! Meg hasonlók. Na. A gift from the backyard. For your service. Bocsánat. Ha van téli szalámi, akkor milyen a nyári szalámi? Jó kérdés. Blimey, these take me back. I haven't seen a hideaway apple since. Old Sid was the only one who could stomach the things. He'd nab them right from the branch, made Martell livid. Not that anyone could stay mad at the man for long. That sounds like the Sid I knew, all right. Planning on keeping that lot to yourselves, were you? Hang on. These aren't Martells, are they? That. I'm glad to see someone carried on what she started. Can't have been easy, not in the Deadlands. Reckon she'd be happy knowing all her hard work didn't go. Szia Conor, hello. Clive, tell the lad down in the backyard to run some over for me, will you? Not so much as a thank you. Well, I've got some manners at least. Thanks, Sid. You can leave the basket with me. I'll see that the others get their share. Oh, and give our compliments to the gardener, won't you? Mindenképp átadjuk, mindenképp. That was the last of the apples. I should head to the backyard and pass along everyone's regards. Oké, és akkor most vissza ugyanoda, honnan jöttünk. Tipik. Kár, hogy sprint az nincsen, csak néha így önmagától bekapcsol a gyors. Think it's all right to touch him? I don't know. You go first. De hogy nézi a kutya őket? Cuki. Jaj, ez jó van. Így is van, és akkor visszajövünk ide, és elmondjuk, hogy mindenkinek ízlett az alma. The Cursebreakers send their thanks. And their compliments. They were clearly very fond of Martell. They remembered her. After all these years. I suppose she was very kind, even to a tongue-tied lummox like me. You were one of the good ones, Martell. Why did you have to die? Hát, megtámadták itt a... She put everything into her work. She wasn't going to rest until we had fruit sweet enough to enjoy. And now we do. When she died, I named a sapling after her. And now it's a full-grown tree. Martell lives on through the fruit it bears. And through you. Her dream would have died with her, had you not kept it alive. That's something to be proud of. I didn't do anything really, but thank you. You're kinder to me than I deserve. By the way, Otto's expecting some of your crop. And I wouldn't mind some of it either, if that's not too much to ask. Of course not. I'll see that you're both well provided for. Köszönjük szépen. They like your fruit, Martell. Isn't that wonderful? Nagyon jó. Experience, meg money. Meg level up. És megkaptuk.
Ó, ez is kikerül a izéhez. Tehát mi is kaptunk egy kosárka almát. Mit falsz itt, te nöcskös? Almát. Milyen gazdag lettem? Összekeversz valakivel. Itt a templom megere. Egy csóró vagyok, nem? Miről beszélsz? 42 000 pénz a játékba. Ó, hát az semmi. Az semmi. És tényleg ott ide kikerült egy alma. Egy csomag alma, nézzétek, ott van egy kis kosárba. Tök jó! Na, azt mondja, hogy el kell utaznunk Crycliff, Hawks Crycliffhez. Aha. Jó, akkor ez esetben igen. Lehet, hogy a Lionheart tonicot kéne betennünk oda. Úgy, poti. Van strength tonic is. Akkor inkább azt. Jó. Így, és akkor arról volt szó, hogy el kell utaznunk oda. Megyünk is. Do you think it was wise to leave, Gav? He didn't seem pleased. I needed his eyes and nose in Dhalmekia. Hát egy szeme van. Could take us unawares. Besides, he has a knack for that sort of thing. That he does. And wasn't it Sid who said that matters such as these are best left to dominance? Especially should one of his beloved opportunities to grow and change present itself. I always knew that I would return one day. Return to Ironhome. For what? After learning the truth, you were given the chance to face your past. If I am to continue at your side, I must do the same. Neki is meg kell küzdeni a saját múltjával. We will face it together then. To the end. Még a kutya is mondja, hogy mennyire béna vagy, csak kammál le a csajt. Hát hányszor kell ilyen szituációnak előjönnie, hogy adja magát a helyzet. Na jó. How far do you think your mother's reach extends? Will we find the same tragedy in the south as we did at Martha's Rest? More than likely. Which is why we should hurry. There are still many settlements between here and Port Isolde. We visit as many as we can and hear their stories. Starting with the village of Amber. Az igen. Nice. Jó, látjátok a HP-t. Na, azt mondja, hogy itt kéne lemenni az úton, meg ilyesmi? Azt így fölvenném, remélem nem támadnak meg a csoki bók. Gonosz méhek!
akkor arra lefelé. Finoman leugrottam. Mockery of justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! Nothing, we're loyalists. Jill, look. Mi történik? Rosaria must be cleansed of the stain which befalls her, that she might rise Itt is itt once vannak a again from fekete the pajzsosok. ashes to welcome a new dawn. Na akkor. Szia, Laci. It would be a pity to make examples of you all for the transgressions of but a handful. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. Aha. Oly, lenne egy kérdésem, Bádogben ember. What business could the Black Shields have in a village this small? There's barely room to hide a bearer. Then they must be here for something else. Mm-hmm. You fancy dancing a gallows jig like the miller's son? Excuse me, but what was all that about earlier? You haven't heard? Someone's been stirring up trouble. There have been attacks on the garrison, supplies stolen. They even say a Black Shield was murdered. Oh. The Empire wants answers, and what the Empire wants, Empire gets. Don't they just? Keep your ears open, eh? The Black Shields will pay good coin for information on the culprits. Oh. Abszolút Be dull figyelünk. as a sack of stones to think you could take on the Empire. Na, kivel kell még beszélni? Csokolom. 2 more left to join the garrison this very morn. Aha, vele. Hello? You seen him, didn't you? I'm sorry. The Black Shields. Just now. Igen, You láttuk seen őket. them, didn't you? At least I think there was a Black Shields. Can't say I ever saw one before. Was this the first time they visited the village? What do you think? Amber's the arse end of nowhere. And they thought we might be harboring firebrands. Huh. If only we were. I might have turned them in and become a Black Shield myself. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? I don't know. But we need to find out. Még tovább kell kutakodnunk. Az a fránya Black Shield, mi? Greetings, friend. Üdv, We are barát. travelers. Utazók I vagyunk. know that. What do you want? We Tudja. couldn't help noticing those Imperial soldiers who were here earlier. Don't you go telling these strangers a thing. I speak for the people of this village, and we have nothing more to say to you. You are to leave Amber and never come back. May I at least ask why? I don't know who you are or what brings you here, but your presence puts us all in grave danger. The Empire is a harsh master. Its demands are great, and its justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, we are left alone. Some might call it submission. But if it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. This village will not become another Eastpool. Aha. Then we shall be on our way. Eastpool volt az a falu, amit teljes mértékben lemészároltak, ugye, ahol a egykori mesterünknek a felesége volt. These people live with a knife to their throats. In the mistaken belief that if they cooperate, my mother will show them mercy. Az együttműködőknek kegyelem és jutalom jár. Ugye, akik beköpik Sorry, a lázadókat. It's nothing. We still don't know who the Black Shields are looking for. Igen, azt viszont nem tudjuk, hogy kit keres a Black Whoever Shield they are, the Imperials deem them worth pursuing to the back of beyond. But other than Martha, who else in Rosaria would have the courage to stand against the Empire? A new ally would certainly be welcome. Can we find them before the Imperials do?
Perhaps the next village will yield more answers. Perhaps. De nem a nagybátyánkat, vagy kit akartuk megtalálni? Amúgy milyen mocskos rohadt jól néz ki ez a rész is így. Még kicsit van egy ilyen Death Stranding feelingem, de attól még rohadt jól néz ki. Csak így a szín meg a környezet használat miatt. Tehát nyilván tök más a játék, nem is azért mondtam, csak hogy így a környezet. And directly into the path of whoever or whatever lurks here. Make for Port Isolde. Aha, akkor oda kikötőbe kell mennünk. Fallen Hunter. We're not alone. Mi a mon? Hello. Ever since the apothecary, we've seen more Úristen, megyen vannak. Hello. echoes. What do you think is waking them? The mother crystals collapse? I have an idea. You're not going to like it. Jó, ezt kapta. It's over. It's over. Ez komoly volt, tök jól néztek ki ezek a karakterek. Wow. Szerinted utálnak vagy félnek tőlünk? Mindkettő. Nyilván valamilyen szinten okolnak minket amiatt, hogy még durvább lett a elnyomás meg az agresszió hogy mondjam, a nemesség és a hatalommal rendelkezők irányából, de hát ugye megdöntöttünk itt valami olyat, amiről azt hitték, hogy nem lehet. És még csak a felét sem értem annak, ami amúgy valójában valószínűleg a háttérbe történik, tehát hogy még majd azért valószínűleg, hogy így mondjam, a szalámi kavarodik még itt majd rendesen. Jó. More of my mother's men. Ugye anyánknak az emberei, aki hát kicsit sem kedvelt minket, mi több megvetett minket. Mint anya. Hello, fiúk! Még hogy Black Shield, hagyjad már magadat. Ezeket most nagyon megraktuk. Jó, kicsit eltévedtem, annyi baj legyen. Igen, és akkor arra, ha. Hát ez itt eldőlt. Ezt így mondjuk ki. Igen, jó felé megyek, és akkor majd itt kell fölfelé elkanyarodódni. Hopp, hopp. Ez bizony loot. Aha, arra. Slaty, és akkor ott van az újabb Hunter. Hű, az valami bug. Érted? Az a neve. Jó, ez a tolólökő képességünk, ez vad. Ha eltaláljuk vele az ember. Kontroller nélkül megy-e? Persze, amúgy valójában ez egy felvétel.